Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországból utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az útikönyvekben. A mai videóban a prágai várban vagyok, a Loretánszka téren. Itt található a Loretta templom, amely Nesze-földön híres harangjátékáról, illetve a templom belsejében található Szent Ház másolat révén ez egy zarándokhely is. De itt a téren van egy másik zarándokhely. Nem kifejezetten a keresztény hívők számára, hanem inkább a cseh sör kedvelőinek. Ez pedig a méltán híres Černý-Vola, azaz a fekete ökörhöz söröző. Tartsatok velem egy korsós sörre, hogy megtudjátok, miért olyan népszerű ez a söröző, és mi a legendája neki. Menjünk! A sörözőről a legrégebbi írásos emlék 1726-ból származik. Tehát ha belegondoltok, a mögöttem levő barokk épületben már több mint 300 éve söröző működik. És igazából ez adja az első érdekességét a sörözőnek. Mielőtt még bemennénk, nézzük meg kívülről, hogyan is néz ki. A homlokzat a bejárat felett egy bibliai dombormű díszíti. Szent Lukács mutatja be Szűz Máriának a kis Jézust ábrázoló festményt. És ha még jobban megnézzük a homlokzatot, akkor láthatjuk, hogy állablakok, illetve álajtó is van rajta. Ezeket a szimmetria miatt festették föl, és azért, hogy ne kelljen olyan sok adót fizetni. Miért fekete ökör a neve, azt nem tudom, erről is vannak legendák. Például az, hogy itt volt tényleg az udvaron egy fekete ökör. Egy másik valószínűbb történet szerint a név egy elírásból, félreértésből született. Több ház és vendéglő neve ugyanis Černý-Vola. Csak hogy az orlát nem tudták leírni rendesen, és volát írtak helyette. Így lett a sasból ökör. Talán ezt a verziót hihetjük el a legjobban. A söröző a kommunizmus idejében néhány évig nem működött. 1962-ben viszont mindenki nagy örömére újra megnyitották. A rendszerváltás után az 1990-es években viszont többször is be akarták zárni a sörözőt, viszont a törzsvendégek mindig elérték, hogy ez ne történjen meg. Nem utolsó sorban érdekessége még a helynek, hogy aki ide jár sörözni, az adakozik is. Sőt, valaki minél többet iszik, annál többet adakozik. Ugyanis a fekete ökör söröző a bevételük egy részét a söröző mellett található Vakok Intézetének ajánlotta föl már évtizedek óta. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Amennyiben még nem tettétek meg, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. És ne felejtsétek, magyar nyelvű idegenvezetés Prágában, Csehországban, magyar nyelven. A lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!